Üdvözlünk a Közért Plusz podcast csatornáján. A Közért Plusszal a minőségi élelmiszerek mellett szeretnénk pluszt is adni. Szakértő dietetikusunk heti rendszerességgel beszélget más-más vendéggel táplálkozásról és egészséges életmódról. Közért Plusz. Friss, hazai, biztonságos. Tarts velünk te is! Sziasztok, kedves hallgatók! Ez itt a Közért Plusz podcastja. Én Bakró Bianka vagyok. Ma szintén egy nagyon forró témáról fogunk beszélgetni, a vegetáriánus, vegán, teljes értékű növényi táplálkozásról, amihez segítségem Varga Balázs, vegán táplálkozási szakértő lesz. Szia Balázs, köszönöm, hogy itt vagy. Szia, üdvözlöm a hallgatókat. Szerintem a legeslegfontosabb, amit ilyenkor mindig megkérdeznek tőled, hogy miért lettél vegán, vagy most hogy táplálkozol te, hogy jött ez neked? Hát én ugye vegán vagyok, tehát növényi táplálkozást folytatok. Ez régen még én nagyon egyszerű egy videót néztem meg. Geri Jurosovszkinak a videója volt. A YouTube-on egyébként ma is megtalálható. A videó az egy... Annak a címe az egyébként nagyon érdekes a címe is, hogy a legjobb beszéd, amit valaha hallottál. Geri Jurosovszki, egy állatvédő aktivista, publicista, jól tudom, újságíró is, és egy amerikai egyetemen beszél a veganizmusról, állatvédelemről, növényi táplálkozásról, mivel ugye én jó magam is eléggé pragmatikus vagyok, földhöz ragadt sok esetben, olyan értelemben, hogy szeretem a tudományt, a konkrét tényeket. Az ő előadása is részben ilyen volt, tehát ugye elég tényszerű volt, meg nyilván beszélt az állatvédelemről is, és engem nagyon megfogott, és akkor kezdtem el utána nézni, hogy mi ez a veganizmus, vegánság, miről szól, és akkor ott engem ez nagyon megfogott. És előtte is érdekelt a táplálkozás, vagy ebből jött, hogy táplálkozási szakértő lettél? Ilyen szinten, ilyen mélységben nem. Tehát akkor jött az igazi érdeklődés. Előtte is szerettem odafigyelni, hogy azért egész jól táplálkozzák, de akkor jött nekem az érdeklődés, hogy akkor felnyitotta a szememet, hogy hú, ez amúgy is valami kicsit különlegesebb, és akkor elkezdtem fogni. Egyébként úgy jött igazából, hogy elkezdtem felépíteni saját magamnál az étrendet, és rájöttem arra, hogy itthon Magyarországon akkor még nem volt azért ennyire népszerű a vegánság, meg a növény alapú táplálkozás, és kezdtem el kutatni, utánolvasni, és akkor jöttem rá, hogy hát magyar nyelven nem sok infó van erről, és lehet, hogy érdemes lenne bejönni erre a piacra. Igen, de tudásod az szerintem nagyon mélyebben, meg nagyon különleges így a magyar piacon. De akkor egyből vegán lettél, vagy volt benne átmenet? Volt egy rövid átmenet. Igazából, hogy ez megint egy jó kérdés, mert lehet, hogy érdemes erről beszélni, hogy vegánság és növényalapú táplálkozás. Én akkor átváltottam növényalapú táplálkozásra, nem rögtön, tehát nem egy-két nap alatt, azért volt egy kis átmenet, hogy tudtam-e mondjuk éppen olyan ételt enni, ami teljesen állati eredetű mentes volt. Nyilván nem, mert nem olyan egyszerű, tehát volt azért egy pár hétnyi átmenet, majd utána teljesen áttértem. És ugye azért érdekes ez, hogy most akkor vegánság meg növényalapú táplálkozás, mert akkor engem még úgymond az állatvédelem kevésbé érdekelt, tehát inkább maga a táplálkozás, majd utána hozta magával azt is, hogy vegánság. Tehát akkor először ez az egészséges táplálkozás, vagy az motivált, hogy egészségesebb legyél, nem a környezet védelemben. Igen, igazság szerint én most is azt gondolom, hogy nem egy ördögtől való, hogyha valaki tényleg szeretne saját magára odafigyelni az egészségére, és azért egy tudatosság, hogy... Nem ördögtől való, ez kötelező lenne mindenkinek. Igen, de ez teljesen kötelező lenne, hogy igen, hogy értsük azt meg, hogy a kezünkben van a sorsunk. Tehát sokan nagyon eltávolodnak attól a gondolattól, hogy a saját egészségünk az nagy százalékkal külső tényezőkből ered. Valójában, igen, tudományos szempontból vannak olyan pillérek, amelyek a külső tényezők befolyásolják, például mondjuk környezeti hatások, vagy akár mondjuk, amihez kevésbé tudunk beleszólni, mondjuk epigenetika, de vagy tényleg genetikai hajlam, de az igenis számít, hogy meg tudjuk ragadni a grabancát, és egy nagy százalékkal tudjuk befolyásolni az egészségünket, és ez engem eléggé motivált abban, hogy igen, ne ez a klasszikus, ugye azt mondják, mint az egészségtudományban, hogy mindig van a születéskor várható átlagos élettartam, hogy mennyi lesz egy embernek. Én nem tudom, én úgy vagyok vele, hogy én nem akarok leragadni annál a 71 néhány évnél, ha jól emlékszem, talán most férfiaknál 72-73, ha jól emlékszem. Tehát én nem. Tehát, hogy legyen az 90-100-110. Hát igen, meg hogy az minden jobb igen, állapotban legyen. Az életminőség, meg a másik, igen. De nekem is hasonlóak a céljaim, én mindig ezt mondom, hogy én is 100
százéves koromig szeretnék élni, csak hát, hogy jó, jó állapotban legyek, és ez most kell belefektetni az energiát. Szerintem egy kicsit azt tegyük tisztába, ha bár szerintem ezt már te nagyon unhatod, hogy mi az ovo-lakto-vegetáriánus, a vegán, a növényi alapú táplálkozás, a teljes értékű növényi alapú táplálkozás, a nyers vegán, és akkor még elmondhatod, biztos vannak legeslegújabb dolgok, amiket én még nem is ismerek. Sok fajta van, szerintem mindegyiket most nem fogom elmondani, mert akkor... Jó, a piszkovegetáriánus, ami egyébként tehát, hogy halat eszik. Én inkább azokat mondanám el, ami szerintem leginkább népszerűbb. Uh-huh. Tehát, hogy a vegetáriánus táplálkozásnál ott... Hogyha mondjuk a vegyes étrendből váltunk mondjuk egyet, a vegetáriánus táplálkozás, ugye ott alapvetően húsféléket nem esznek a fogyasztók, minden mást igen. A következő szint az tulajdonképpen a vegán, vagy inkább úgy fogalmazok, hogy növényalapú táplálkozás. Na és akkor itt a növényalapú táplálkozáson belül vannak az alszekciók. Ugye a növényalapú táplálkozás, hogy nem eszünk semmilyen állateredetű ételt. De ezen belül vannak a kategóriák. Például nyers vegánság, nyers növényi táplálkozás, hogy nem eszünk állati eredetű ételt, de azon belül is csak olyanokat eszünk, amelyek nincsenek megfőzve. Technikai értelemben ott van egy határ, hogy lehet ilyen mondjuk airfryban készíteni olyan ételeket, ha jól emlékszem, akkor 31 néhány fokig melegítve, tehát ott van egy ilyen kis csalóka, kis a nyers táplálkozásnál. De a lényeg az, hogy a klasszikus főzés, sütés ott ki van zárva. Annak ugye az a háttere, hogy minél inkább tápanyagdús ételeket együnk, és hogy a sütés-főzés uh-huh. során csökkent tápanyagokat úgymond el tudjuk kerülni, hogy minél inkább tápanyagdús étkezést folytassunk. Akkor ugye a növényalapú táplálkozáson belül van egy olyan szekció is, hogy TNE, ez a teljes értékű növényi táplálkozás. Ennek a koncepciója az, hogy minél inkább teljes értékű ételeket együnk, tehát feldolgozott ételeket nem. Mondok konkrét példákat, mondjuk a finomított lisztből készült ételeket lehetőség szerint cseréljük teljes kérlésű liszttel készült ételekre, vagy mondjuk a rizsnél lehetőség szerint mondjuk a fehér rizs helyett inkább mondjuk a barna rizsre törekedjünk, és így tovább. Itt még érdemes azt kihangsúlyozni, hogy a növényalapú táplálkozás az lehet ugyanúgy nagyon rossz, mint akár mondjuk egy vegyes étrendű táplálkozás, mert lehet, hogy valaki csak az állatvédelem miatt lesz növényi táplálkozást folytató, de közben meg eszi a junk foodokat, pizzákat, vegán fagyikat, egyebeket, és azzal ugye lehet, hogy az állatoknak jót tesz, mert nem ölik le miatta az állatot, de saját magának meg nem tesz jót. Van mostanában még egy kategóriát kiemelnék, amely mostanában kezd divatossá válik, és nekem azért olyan értelemben tetszik, mert egyfajta eszközt ad azoknak a kezében, akik nyitottak a váltásra, de még nem határozták el magukat, ez a flexitáriánus táplálkozás. Ezzel egyébként elég sok study is foglalkozik, hogy ez mennyire egészséges. Ez valahol kicsit a mediterrán táplálkozáshoz közelít. A flexitáriánus táplálkozásnak az a elvi megközelítése, hogy lehetőség szerint törekedjünk arra, hogy minél több növényi étrendű forrásból ételt együnk, ami növényi eredetű forrásból származik, de megengedett ott az állati eredetű étel. Tehát a döntési mechanizmusban benne van az, hogy minél jobban kerüljük az állati eredetű ételt. Ezt egyébként a szakmában, mondjuk így a studikban, pro-vegetáriánus kategóriának hívják, tehát hogyha valaki rákeres, akkor mondjuk a PubMed-en, akkor főleg így találja meg a kutatási eredményeket. Tehát ezeket, amiket leginkább kiemelnék. Igen, pont tegnap itt az egyik vendéggel beszélgettük, hogy ő is kvázi erre tért át, és hogy azt mondta, hogy ez azért nem egy spanyol viasz, mert hogy ugye régen sem ettek ennyi húst az elődeink, mint mi most minden főétkezéshez, reggelire, ebédre, vacsorára gyakorlatilag húst vagy húskészítményeket eszünk, tehát hogy ez azért régen sem volt ennyire jellemző, és hogy ez a flexitáriánus, ez igen, ez amikor így visszatérünk kicsit talán a nagyszüleinknek az életéhez. Igen, nekem, én azt gondolom egyébként dietetikusként is, hogy ez lenne amit mindenkinek el kellene érnie, ez nem a mindennapi húsfogyasztás, hanem egy ilyen flexitáriánus étrend, hogy a növények domináljanak benne.
Még itt már érintetted a hogyan táplálkozzunk jól vegetáriánusként, vegánként, most nem tudom, hogy melyik szót használjam, nyilván itt a kategóriák miatt, és hogyan ne, most a net, azt megbeszéltük, hogy nyilván a junk foodok, de hogy mire érdemes szerinted figyelni így vegetáriánusként, hogy jól összeállítsuk. Ugye lehet, hogy ilyen régi motoros vegetáriánusok tudják meg, nekünk is azt tanították az egyetemen, hogy komplettálni kell, de én úgy tudom, hogy ez már egy kicsit meghaladott dolog, hogy együtt kell fogyasztani bizonyos fehérjetartalmú ételeket, hogy ezt így körbejárjuk. Oké. Azért azt tényleg kiemelem, amit bár evidenciaként tekintünk, hogy lehetőség szerint teljesen mindegy, hogy vegetáriánus vagy növényi táplálkozás, kerüljük ugye a junk foodokat. Tehát ez ugye a nulladik lépés ahhoz, hogy egészségesen táplálkozunk, és tényleg mondhassuk azt, hogy amúgy jól van összeállítva az étkezésünk. Na nézzük azokat az elemeket, amelyekre én azt gondolom, hogy érdemes figyelni a növény alapú táplálkozásban, és szerintem beszéljünk a növény alapú táplálkozásról, mert a vegetáriánusról is beszélhetünk, de inkább most szerintem nyilván a szívem is közelebb áll a növényi táplálkozáshoz, meg szerintem ott sokkal több kérdés is felmerül. Uh-huh. Tehát ugye az egyik a klasszikus örök kérdés, hogy például ugye a fehérje. A fehérje kérdés kapcsán nem kell aggódnia senkinek egészen addig, amíg teljes értékű ételeket eszik, és a megfelelő kalóriát beviszi. Ugyanis a fehérje mennyiségnek a bevitele, az túl van tényleg misztifikálva. Tehát az emberek így is nagyon sok fehérjét visznek be. Tehát a populációnak a nagy része inkább fehérjében többletet eszik, mint pont, hogy fehérje hiány jelenjen meg. Egyébként vannak erről nagyon szép sztedik, vannak is ilyen kis csili-vili térképek, amiket egy előadásaim során szoktam mutatni, hogy amúgy a fehérje hiánynak kitett lakosság a populációban nagyon-nagyon alacsony, szinte mondhatnám nem nagyon ismert a fehérje hiány a lakosság körében. Tehát ritkán van az, szerintem nálad is, hogyha mondjuk úgy praktizálsz, mint dietetikus vagy orvosoknál, nagyon ritkán van, hogy valaki bemegy, mint beteg vagy páciens, és így tényleg olyanok a biomarkerei, meg az eredménye, hogy ja, egyébként amúgy fehérje hiányos állapota van. Tehát az nagyon ritka. Ott általában nagyon szélsőséges táplálkozás van, és kalóriadeficit jellemzően, tehát ritkán van az, hogy aki teljes értékű ételeket eszik, és a megfelelő kalóriát beviszi, az fehérje hiány lép fel. Tehát egy átlagos embernek, most nyilván toliget mondok, mondjuk egy ilyen 40-45 g fehérje per nap elégnek kell legyen. A következő kérdés nyilván az, hogy amúgy kell-e több fehérje? A válasz az, hogy igen, akkor, hogyha sportolunk. Tehát, hogyha valaki sportolni szeretne, és a megfelelő fehérjét szeretné bevinni, akkor igen, több fehérjét kell bevinni. A legújabb metaanalízisek szerint azt mondják, hogy körülbelül 1,5 × 1,6 g per fehérje desúlykilogrammonként szükséges, akkor, hogyha valaki állóképességi sportot szeretne végezni, ennél följebb egy picit lehet menni akár, de valójában azt mondja a szakirodalom, hogy a fölötte lévő bevitt fehérje mennyiség voltak éppen már nem igazán hasznosul. Na most ezek a fehérje igények, nyilván te is tudod jól, mint így szakmabeli, hogy ezek azért toligek, mert ugye az egészségtudományban eloszlásokról beszélünk, tehát hogy vesznek nagyobb mintákat, az alapján csinálnak eloszlásokat. Van egy klasszikus mondjuk Gauss-görbe, ott van az eloszlás, ott van a harang, és nyilván az ajánlások az nem a harangnak a közepe vagy a bal széle, hanem a jobb széle, tehát azért, hogy a vizsgált populációnak a nagyobb hányadát le tudjuk fedni. Ezért ők egy felső értéket mondanak mindig, mint ajánlás, de az nem azt jelenti, hogy kell mindenkinek annyit kellene fogyasztania. Tehát a lakosság nagy részének annál jóval kevesebb is elég lenne. Nyilván itt vannak az egyéni humán metabolizmus, meg attól függ, hogy tényleg ki sportol, nem sportol, de valójában sokkal többet viszünk be, mint kellene. De visszakanyarodva az eredeti kérdésre, a fehérje mennyiséget növényi táplálkozással is be lehet vinni, egyszerűen azért, mert a növényi ételeknek a többsége az teljes értékű. Ez régen még mondjuk egy 10-15 évvel ezelőtt, azért ez szerintem még egy nyílt beszélgetésen is fórumon azért elég nagy vitát keltett volna. Ma már azért ezt, aki olvas szakirodalmat, és még az alapján is ezt mondja, hogy nem lehet növényi étrenden bevinni fehérjét, arra azt mondom, hogy nem olvas szakirodalmat.
Tehát a legfrissebb szakirodalmak szerint is nagyon-nagyon jó evidenciák vannak arra, ahol randomizált klinikai kísérletektől kezdve metaanalízisekkel tök szépen vizsgálva van az, hogy állóképességi sportolónál, átlagembernél, terhes hölgynél, gyerekeknél vizsgálva van a növényi étrendnél a fehérje mennyiség, és az eredmények tök nagyon szépen azt mutatják, hogy addig, amíg a kalória megfelelő, addig be lehet vinni a megfelelő fehérje mennyiségét, és a megfelelő típusát is, tehát hogy teljes értékű, tehát az összes eszenciális aminosavat bevigyük. A komplettálás, igen, az még egy, az is szintén egy jó néhány éve még vita téma lett volna. Valójában a legújabb eredmények azt mondják, hogy a szervezet képes a késői komplettálásra, tehát valójában dominóként használjuk fel az aminosavakat, és akkor, amikor éppen szüksége van, a szervezet úgy veszi elő, mondjuk a délelőtt folyamán elfogyasztott fehérje mennyiséget is úgy kombinálja. De azért itt felhívom a hallgatóknak a figyelmét arra, hogy valójában azért kell teljes értékűen enni, és azért kell változatosan enni, mert bár azt gondoljuk, hogy megfelelő kalóriát bevisszük, de azt mondjuk visszakanyarodunk a teljes értékűségből mondjuk a junk foodokra, hogyha azt mondjuk pizzával, tésztával, meg vegán magnummal, meg vegán sajttal próbáljuk bevinni, akkor előfordulhat, hogy a fehérje mennyiség az nem lesz megfelelő, vagy a megfelelő aminosavakat tényleg nem úgy tudjuk bevinni. De az ugye az nem annak köszönhető, hogy valaki növényétrenden van, hanem azért, mert nincsen jól összeállítva az étrendje. Igen, hát hogyha egyhangúan étkezik, de hogyha vegyesen táplálkozol, akkor is, hogyha egyhangúan étkezel, akkor lehetnek különféle hiánybetegségeid, csak azért, mert egyfajta tápanyagot viszel be a szervezetedbe. Ezen túl még, amit ki szoktál emelni, azt tudsz olyanokat mondani, amire így figyelni kell, vagy hogy tanál meg valakit, aki nem vegetáriánus, mert szerintem most, vagy nem növényi alapúan táplálkozik, mert most nagyon sokan próbálnak áttérni, vagy kísérleteznek ezzel. Egy jó alapelvként lehet azt venni, hogy gondoljuk át amúgy, hogy milyen élelmiszercsoportok vannak. Ugye a főbb élelmiszercsoportok, amelyeket a növényi táplálkozás során használunk, vagy választunk, ugye azok a gabonák, teljes értékű gabonák, hüvelyesek, a zöldségek, gyümölcsök, meg az ilyen magfélék. Na most amikor étrendet állítunk össze, akkor az fontos, hogy lehetőség szerint minden nap ezekből az élelmiszer csoportokból egyet vagy kettőt, vagy lehetőség szerint minél többet válaszunk. És minél inkább hanyagoljuk el az egyik élelmiszer csoportot, valójában úgy hanyagolunk el valamilyen tápanyagot, ásványanyagot vagy vitamint. Ugye gabonák, azok bizonyos vitaminokban gazdagabbak, mondjuk mint egy B-vitamin például, ugye a gyümölcsökben azért jobban megtalálhatóak mondjuk a C-vitamin, vagy egyéb antioxidánsok, ugye leveles zöldekben tipikusan ugye a kálium, magnézium, stb. Tehát, hogy ezeket az ételeket minél jobban elhanyaguljuk, akkor annak annál nagyobb esély van, hogy olyan tápanyagokat nem viszünk be. Tehát valójában a válasz az, hogy ha valaki szeretné elkezdeni, akkor arra figyeljen, hogy ezekből az élelmiszer csoportokból válaszol. Mondok konkrét példákat, hogy gondoljuk azt át, hogy ilyen nagyon egyszerűen szoktam az ügyfeleimnek is megfogalmazni, hogy gondold azt át, hogy például a mai nap ettél-e gabonaféléket. És akkor igen, ettem reggel, ettem zabkását. Délben ettem mondjuk egy barnarist. Oké, akkor hüvelyest ettél el. Jó, mondjuk a reggelén nem, mert mondjuk zabkása volt, de akkor mondjuk délben vagy vacsorára ettem mondjuk láncsét. Oké, akkor fogyasztottam el leveles zöldeket. Ezt nem fogyasztottam. Oké, egyébként sokan ugye, főleg a magyarok nagyon ritkán esznek salátaféléket, leveles zöldeket. Akkor például ott van egy opció, hogy oké, akkor együnk, vagy fogyasszunk mondjuk smoothie formájában, vagy csináljunk egy salátát, mondjuk egy könnyed salátát vacsorára. És akkor így érdemes végignézni. Tehát a lényeg az, hogy ezeket az élelmiszercsoportokat nem szabad kihagyni, legalábbis hosszú távon semmiképpen sem. És külsőleg pótlásra mit javasolsz? Tehát melyik vitamint javaslod? A B12 vitamin az egyetlen olyan, amit ma is a szakirodalom alátámaszt, hogy azt fogyasztani kell. Ugye a szakma azt mondja, hogy leginkább ez most már amiatt van, mert az ételek jellemzően nagyon sterilek, tehát azok a baktériumok, amelyek egyébként amúgy rajta lennének mondjuk a gyökérzöldségen, leveles zöldeken, azok már nincsenek rajta, ezért nem tudjuk már a B12-t bevinni. De azért itt felhívom a hallgatók figyelmét, hogy valójában egyre jobban az látszik, hogy már a vegyes étrendű
étkezést folytató egyéneknél is egyre gyakrabban jelentkezik a B12 vitamin hiány, ugyanis maga az állat egyébként nem önmaga szintetizálja a B12 vitamint, hanem ahogy az állat is, mondjuk egy szarvasmarha, táplálkozik a földből, és ő is azt, amit elfogyaszt, igazából ő az alapján szintetizálja, és nem véletlen, hogy amúgy mondjuk a nagyipari tartásban is amúgy az állatoknak ezt már mesterségesen adják be az antibiotikumok mellett. Igen. És van valami forma, amiben ez jobban szívódik fel, mert én láttam ilyen sprés B12-t talán, nem tudom, hogy ezt itthon lehet-e kapni. Nincsen különbség, tehát az, hogy ez most tablettás vagy a nyelvre fújós, az teljesen mindegy. Két típusa vagyunk, nagy a cianokobalamin meg a metilkobalamin. Eltérő szakirodalmi eredmények vannak, hogy melyik a jobb. Én mondjuk lehet, hogy most javasolnám a metilkobalamint, de igazából egy nagyon egyszerűen le lehet tesztelni, el kell menni vérvételre, ki kell kérni a B12 vitamint, szedni kell a vitamint mondjuk egy 2-3 hónapig, utána elmegyünk újabb vérvétel, és nagyon-nagyon szépen látszódik, hogy megmozdul-e az érték. Ez a legegyszerűbb forma egyébként, és ezek táplálik kiegészítők így a B12-nél, gyönyörűen megemeli. Még akkor is, hogyha nyilván nem azt mondom, hogy ha valakinek nagyon durván kórosan alacsony, akkor azért orvosan mindenképpen vagy dietetikussal konzultáljon, de voltak éppen még egy alacsonyabb szintnél is, egy megfelelő napi B12 vitamin szedéssel 2-3 hónap alatt nagyon szépen vissza lehet húzni a vérképes eredményt. Gyakori egyébként a B12 vitamin hiánya a növényi alapú táplálkozóknál? Hát azt mondom, hogy inkább azoknál, akik nem nagyon figyelnek oda, hogy beviszik. Igen, de akik egyébként kiegészítőként fogyasztják, nyilván azoknál nem. Igen. Tehát aki figyel rá, akkor jók az eredményei. És te mit gondolsz, vagy mi az, amiben ilyen, tényleg ilyen, nem azt mondom, hogy röviden, mert ezt nem fogod tudni röviden megválaszolni, hogy miért kell áttérni, vagy miért kellene, szükséges-e mindenkinek a növényi alapú táplálkozásra áttérni? Pandora szerencét kinyitottuk. Igen, azért mondom, hogy nem fogsz tudni röviden válaszolni. Igen, a helyzet az, hogy szerintem mindenkinek maga kell, hogy eldöntse, hogy egyrészt szeretne váltani, és hogy amúgy miért vált. És ezeket azért is hangsúlyozom ki amúgy, mert nem egyszer láttam olyat, hogy valaki nagy lelkesedéssel elkezdi, majd utána megunja, feladja, rájön, hogy mégse akarja, vagy esetleg a konformitás miatt, akár egy társadalmi konformitás, vagy családi konformitás miatt is feladja, és voltak éppen igazán amúgy annyira nem akarta. Most végül is mondhatnám azt, hogy ezzel sincsen különösebb nagy probléma, mert mindenki a saját maga életét éli, de hogy voltak éppen érdemes azt átgondolni, hogy kinek mi a célja. Ugye aki vált, azoknak én két kategóriába szoktam úgy nagyjából sorolni, egy, aki az állatvédelem miatt vált, egy pedig, aki az egészsége miatt, vagy legalábbis látja azt, hogy érdemes váltani. Én jó magam amúgy sokkal inkább javaslom, hogy a egészségünk miatt, bár nekem is van egy olyan oldalam, hogy én is az állatvédelmet azért kiemelten tudom kezelni, de mivel hogy egészségtudományi területen dolgozom, inkább nekem az egészségünk védelme a fontosabb. Ha valakinek van krónikus betegsége, és az ugye Magyarországon elég gyakori, akkor a növény alapú táplálkozás egy viszonylag elég jó eszköz lehet az emberek kezébe, hogy ezt vissza tudja fordítani, vagy preventív megoldásként tudja alkalmazni. Nagyon szép eredmények vannak egyébként ezzel kapcsolatosan. Rengeteg klinikai kutatás van, hogy a növényi táplálkozás az miért hasznos ezen a területen. Úgyhogy voltak éppen én ezért szoktam leginkább javasolni, mondjuk szemben, például egy vegyes étkezéssel, vegyes táplálkozással szemben. Igen, nem akartam oda kihegyezni a dolgot, meg hogy mindenkinek át kell térnie. Én azt vallom, hogy tiszteletben kell tartanunk, hogy ki hogy szeretne étkezni. Uh-huh, és nyilván, hogyha változtatni szeretne, ahhoz meg a segítséget meg kell adni. Én magam olyan vagyok, hogyha még kacérkodom is valamilyen változás gondolatával, mondjuk az, hogy egészségesebb tudok tőle lenni, vagy nem leszek cukorbeteg, azok rám nagyobb hatással vannak, és tök jó motiváció
kulcsok tudnak lenni, és ezért gondoltam, hogy soroljunk fel pár ilyet, amilyen kézzelfogható és motiválható tud lenni. Igen, tipikusan ilyen, amiben például nagyon szép eredményeket lehet látni, a cukorbetegség, a szív- és érrendszeri betegségek, mondjuk egy érszűkület, tehát vannak nagyon jó eredmények, például a Dr. Ornyiséknak is, vagy Caldwell SST-nek is, ők orvosok, például a Caldwell SST-n is, ő kardiológus. Vannak olyan kutatási eredmények, amik olyan intervenciókat csináltak, mondjuk egy 2-3 éves intervenciókat, ahol kifejezetten páciensekkel végeztek olyan kísérletet, hogy 2-3 éves intervencióval, ahol növényi táplálkozást írtak elő, nyilván mellé tették még a nem dohányzást, a testmozgást, egyebeket, és medikális kezelés nélkül, tehát gyógyszeres beavatkozás nélkül szépen vissza tudták fordítani az érszűkületet. És ezt rendesen végigkövették klinikai körülmények között. Nagyon szépen lehet látni azt, hogy az érszűkület, egy gyönyörű képen, hogy az érszűkület mennyire tágult ki, tehát mennyire tudták megszüntetni és visszafordítani. Dr. Ornyiséknak is van jó néhány ilyen kísérlete. Számos olyan genetikai kísérlet is van, hogy a génexpresszió az hogyan változik meg, mondjuk például a prostatarákos betegeknél, mondjuk amikor olyan táplálkozást folytatunk. De ez nagyon-nagyon fontos azt kiemelni, amit te is mondtál, hogy voltak éppen azért a táplálkozás, azért az csak egy pillér a sok közül. Tehát, hogy nem szabad, ez nagyon fontos, hogy a növényi táplálkozás nem szabad szent grálnak tekinteni, hogy azzal mindent megoldunk, és akkor azt visszük serlekként, és akkor az a csodaszer, mert nem. Mert ott van a sok egyéb más pillér is, hogy a testtáplálkozás mellett, hogy testmozgás, szociális kapcsolatok, stresszmenedzsment, tehát hogy voltak éppen azért egy vegyes étrenden is lehet amúgy valami, tehát egy olyan egészségesebb életmódot élni. Voltak éppen a jelenleg ismereteink szerint azt látjuk, hogy ha valaki egy ilyen ultrabiztos, és hogy mindent meg akar próbálni, mondjuk például egy cukorbetegség kapcsán, akkor voltak éppen olybá tűnik, hogy a növényi táplálkozást azért érdemes bevezetni, mert ha még az összes többi pillére is figyel, akkor nagy eséllyel le tudja fedni a legbiztosabb módon, hogy ő mondjuk visszafordítsa a cukorbetegségét. Úgyhogy ezért is nehéz, igen, azt ilyenkor megválaszolni, hogy ez mennyire 100% biztos, hogy bizonyos betegségeket vissza lehet fordítani, mert ugye nem csak a táplálkozáson múlik a betegségnek a progressziója. Igen. A következőben egy picit érintsük, hogy milyen tévhitek kapcsolódnak, tehát biztos többel találkozol, mint én, hogy úristen, akkor úristen, akkor nem halsz éhennel, ha találkozom, meg a jaj, akkor mit eszel? Az én kedvesem óvolaktó vegetáriánus, és a nagymamám rendszerint megkérdezi most is, hogy akkor küldjön-e neki húslevest, mondom, hogy nem, mert nem fogja meg. De hát akkor mit eszik? Igen, ez a félelem, hogy a úristen, akkor mit ez csak salátát eszem? Igen, hogy találkozol ilyen, hát nem szeretném azt mondani, hogy buta, inkább tényleg tévhitekkel. Vannak a nagyon klasszikusok, amiket azt gondolom, hogy nem is kell annyira csodálkozni, mert kevésen beszélnek róla. Például mondjuk a szója kapcsán. Ugye a szója kapcsán nagyon sokan félnek attól, hogy hú, hát akkor ösztrogént viszünk be, és akkor szójbolyok leszünk. Igen, szójbolyok leszünk, igen. Mondjuk. És akkor a pasiknak mele lesz, a nőknek meg az endokrin rendszert fogja nyakon dobni. Ugye például a szója kapcsán ugye azt kell megérteni, hogy nem konkrétan ösztrogént viszünk be, hanem ugye a szójában is, lemmagban is fitőösztrogének vannak. Ez a fajta megközelítés ugye azért nagyon fontos, mert más receptorhoz kapcsolódik. Tehát a fitoösztrogének azok a béta receptorhoz kapcsolódnak, és azért pont, hogy ellentétes aktivitást mutat mondjuk egyes sejtszintű betegségek kapcsán. Ez nagyon fontos, ez a megkülönböztetés. Tehát a szójától nagyon sokan félnek, hogy hú, akkor nem egészséges. Én szoktam néha játszani a social médiával, csak azért, hogy kicsit provokáljam a követőket, hogy kiteszek mondjuk egy-egy tudományos eredményt mondjuk akár a szója, vagy más kapcsán, és tényleg megírom nekik ott szövegben, hogyha nekem bárki hoz olyan humán kísérletű publikációt, amely magas szintű, viszonylag friss, 1-2-3 éven belüli, és kimutatja, és meg tud mutatni olyan publikációt, ami emberi kísérletes, táplálkozás intervenció, és hogy egészségtelen a szója, akkor meghívom egy ebédre, vagy valamire meghívom. Mert hogy nincs ilyen. Tehát, hogy nincs jelenleg ilyen kutatás. Nincs olyan eredmény, ami ezt alátámasztaná. A másik ilyen például ugye a gyümölcsök,
Ugye nagyon sok helyen lehet ezt olvasni, hogy a gyümölcsök azért nem egészségesek, mert fruktóz van benne, és akkor a fruktóz egészségtelen. És nem egyszer hallom, hogy például azért nem fogyaszt valaki gyümölcsöt, mert fél attól, hogy egészségtelen, fél attól, hogy nem tud lefogyni a gyümölcsök miatt, mert hogy szénhidrát, vagy ugye az is jellemző, hogy mondjuk cukorbetegségnél egyáltalán semmilyen gyümölcsöt ne együnk. A gyümölcs kapcsán is jelenleg az látható, hogy ott sincs olyan humán kísérlet, amely azt támasztan alá, hogy addig, amíg teljes értékű gyümölcsöt fogyasztunk, tehát ugye nem fruktózszirupot, nem bármilyen szirupformát, hanem teljes értékű gyümölcsöt, az egészségtelen lenne. Tehát ilyenek nagyon gyakoriak Igen, akkor azon gondolkodtam között, hogy ez a tipikus táplálkozással kapcsolatos tévhitek jönnek. Igen, ezek a tipikusak, tehát nem is annyira kifejezetten a növényi étrend. Ami tipikus a növényi étrend kapcsán, az inkább a fehérje, meg az, hogy mit teszünk, uh-huh. akkor csak salátát eszünk-e, meg hogy akkor egyébként mindenkinek való-e, tehát hogy ilyen ezek a tipikus kérdések. Igen, a másik nagy szakterületed, vagy lehet, hogy csak ez a szakterületed, a sportolókkal való foglalkozás, a vegán sportolókkal való foglalkozás, ott biztos, hogy vannak tévhitek, hogy egyáltalán, hogy lehet úgy sportolni, vagy tudnak elérni eredményt. Hogy erről mesélsz még nekünk egy kicsit, hogy ez hogy jött neked egyébként, hogy erre a szakterületre esett a választás? Inkább az, hogy én is szeretek sportolni. Aha. Tehát, hogy nem volt egy különösebb oka, meg talán jobban érdekli az embereket a sport, fogyás, mert igazából valahol a sporthoz kapcsolódik egyébként kicsit így a fogyás témája is. Elég sokan vannak, akik egyébként a fogyás miatt keresnek meg. Tehát valójában a sport kapcsán, ugye ott leginkább a fehérje, izomépítés, ez nagyon klasszikus, ugye a izomépítés fehérje, és hogy lesz elég energiánk is, lesz elég teljesítményünk, mert ugye ez inkább egyébként érdekes mód a férfiak azok, akik ezt a kettőt előhoznák, hogy izomépítés fehérje, és hogy lesz elég energiánk. Ugye az izomépítésnél ott is, hát te is tudod, mint dietetikus, hogy ott két dologra érdemes, most nyilván lesarkítom, két dologra érdemes figyelni, megfelelő fehérje mennyiségre, és igenis emeljük meg azt a súlyzót. Tehát, hogy ha valaki nem eszik elég fehérjét, és egyébként elmegy a Margit szigetre futni, akkor nem fog izmot építeni. Tehát igenis meg kell fogni a súlyzókat, kell az, hogy az izmokat terheljük, és a megfelelő fehérjét bevigyük, és ha valaki még izmot is szeretné még plusz kilókkal behozni, akkor meg legyen kalória többletben. Ez egy kicsit azért nehéz amúgy a növényi táplálkozással, mert viszonylag elég könnyű kalóriadeficitbe kerülni, még akkor is az csak egy 5-10%, és hogyha elkezd edzeni, akkor az izomépítés helyett lehető azt veszi észre, hogy fogy. Tehát ott például azt kell megtanulni, hogy egy kicsivel többet kell enni. A teljesítmény és az állóképesség kapcsán pedig főleg azért van az a tévhit, mert hogy mindenki, tehát többen azt gondolják, hogy hát akkor csak salátát eszünk, de ott szintén a kalóriára kell összpontosítani, hogy a megfelelő kalóriát vigyük be, és egyébként azért figyelni kell a makrókra is, nyilván ugyanúgy, hogy zsír, szénhidrát, fehérje, mert azért ott is, hogyha nem úgy viszünk be fehérjét, és nem úgy viszünk be zsírt, akkor hiába mondjuk egyik makró hangsúlyos, akkor előfordulhat, hogy azt érezzük, hogy éhesek vagyunk, vagy nincs elég energiánk, és azt érezzük, hogy a sportban nincs teljesítményünk, de valójában azért külföldön nem véletlen egyre többen váltanak élsportolók növényi táplálkozásra, vagy flexitáriánus étrendre, mert látható, hogy jobb a teljesítmény, ami részben annak köszönhető amúgy, hogy az ereknek a dilatációja, a tágulása és az oxigén felvevő kapacitás az megnövekszik növényi étrenddel, és még akkor is, hogyha az csak egy ilyen 1%-nyi vagy 0,5%-nyi teljesítménynövekedést jelent, az pont egy ilyen sportban pont az fog számítani. Uh-huh. És a vendégeid között, vagy a pácienseid között sok olyan van, aki élsportoló, vagy inkább ilyen teljesen hétköznapi amatőr sportolók vannak, vagy élsportolók? Többségben vannak az amatőr sportolók. Uh-huh. Tehát az élsportolók itthon még úgy látom, nem hogy nyitottak. Inkább ne, kevésben nyitottak rá, igen. De akkor amatőr sportolóknál is igen. Jó eredményeket igen. Tudtok elérni igen. Ezzel. Szuper. Hát Balázs, szerintem ezt így átbeszéltük, és tök kerek lett a beszélgetésünk. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Mindenki egyen úgy, ahogy szeretne szerintem ezzel, de mi most egy kicsit megpróbáltuk színesíteni ezt a tányért. Köszönöm szépen, hogy itt láttam. Köszönöm, hogy meghallgattátok. Sziasztok! Köszönöm.
Köszönjük, hogy velünk tartottál. Iratkozz fel csatornánkra, várunk a következő adások alkalmával is. Ha tetszett a podcastünk, értékelj minket azon a streaming oldalon, ahol éppen hallgatsz minket. Hamarosan találkozunk.